Rendben, jó estét kívánok, indulhatunk. Hallatok engem, magyarok? Itt vagyunk újra. Köszönöm. Nagyon érdekes programunk lesz ma este. Általában mit is próbálok csinálni? Segíteni, oktatni, tanítani mindenkit arra, hogy mindennek jelentősége van az életünkben, az életmódunknak is. Miért is fókuszálok erre? Azért, mert ha meg tudjuk oldani ezeket a problémákat, amelyek a legnagyobb szerepet játsszák az életünkben, akkor jobb életminőséget leszünk képesek elérni. Amiről beszélni fogok ma, remélem, érdekes lesz számotokra, és eléggé bele fogunk merülni ebbe a témába. És a végén megoldásokat is fogok javasolni, amelyek kapcsolatban állnak azzal, hogy hogyan ne legyünk áldozatok. Ennek a kitettségnek az áldozatai ne legyünk. Miről is fogok beszélni? Egy olyan pandémiáról, amit ugye megtapasztaltunk az előző néhány évben, de ez sokkal, tehát 20-szor halálosabb, amiről most szó lesz. Miről is szó lesz? Amire rájöttem azokból a kutatásokból, kutatóktól, mindenhonnan a világból, erről a témáról. Mielőtt elkezdjük, a nyilatkozatomat kell, hogy megtegyem. Miért is kell ezt megtenni? Mert olyan témákat fogunk érinteni, hogy ezt meg kell, hogy tegyem. És akkor mondom, az az információ, amit megosztok veletek, nem került a FDA ellenőrzése alá. Fogunk erről a szervezetről ma beszélni. Vagy más szabályozó szervezet ellenőrzése alá sem kerül. Nem diagnosztizál, kezel, vagy gyógyít, vagy nem előz meg semmiféle betegséget, amiről itt szó lesz. Kommentár, vélemény, így fogjátok ezt fel, amely az én személyes tapasztalataimon alapul, és szerint, ahogy a tudomány jelenlegi állása, ahogy én ezt látom. Oktatási és információs célokkal történik kizárólag ez az információ megosztás. Nem helyettesíti semmiféle professzionális orvosi tanácsot, nem kezelés, semmiképpen ne késlekedjetek kezelést keresni, vagy az orvos tanácsát figyelmen kívül hagyni. Minden erőfeszítést megteszek, hogy átadjam ezeket az információkat, de nem tudok felelősséget vállalni az esetleges hibákért. Szeretném megmutatni azt a képernyőt, ami mutatja, hogy részleteiben miről is lesz itt szó ma este. Tehát igyekszem a témánál maradni. Szeretnék egy címet megmutatni. A WHO figyelmezteti az országokat egy lehetséges pandémiáról, ami 20-szor halálosabb, mint a korábbi. Ez van a hírekben. Sok ember, orvosok beszélnek erről a témáról, azzal a szándékkal, hogy tisztázzák ezt a dolgot. Mi is az a sürgető helyzet, ami igen nagyon figyelemfelkeltő. Mi is ez a betegség, mit is jelent ez? Honnan tudnak erről előre? Hát sok érdekes dolog van itt.
amit érdemes megérteni, ebben próbálok segíteni. Tehát nem szeretnénk, hogyha ez így véletlenül megtörténjen. Mint ahogy mindig szerettem ezt tenni, kiküldtem a hírlevelemet, ezt vasárnap tettem meg, és abban a hírlevélben adtam, amit csak tudtam, nem akartam túl hosszú levelet írni. A végén a hírlevélnek információt osztottam meg, linkeket, amit el tudtok olvasni, ami megvitatja azt az információt, amiről ma este szó lesz itt. Részleteibe belemegy az a cikk, az a kutatás. Ez eléggé felvilágosító cikk. Nagyon fontos dolgok vannak benne, amiről kell, hogy tudjunk. Az első dolog, amiről most beszélek, egy olyan infobuszt, amit több hónappal ezelőtt hoztam létre, a parazita fertőzöttségről szól, annak a kiiktatásáról. Minden a fizikai világunkban, amiről tudomásunk van, parazitákkal fertőződhet. Mi történhet? Mi segíthet nekünk a jövőben ezzel a dologgal kapcsolatban? A következő téma a listámon. Van egy kutatási link, ami szintén részleteibe belemegy a parazita kutatással kapcsolatban. A paraziták az utóbbi időben úgy tűnik, hogy a kutatók kimutatása szerint 50%-ban jelen vannak a daganatos betegségeknél. Tehát ez a parazita téma igen összefüggésben van a rákkal. Tehát ezért tettem oda azt a infobuszot. Amire ma még jobban fogunk fókuszálni, egy másik formula, egy infobuszt, amit megalkottam sok hónappal ezelőtt, és kibővítettem az idők folyamán, mert új információkhoz jutottam, természetes összetevőket, gyógynövényeket találtam, amelyek hatékonynak bizonyulnak abban a megoldásában, amiről ma beszélni fogunk. Tehát azért találjuk azt ott. Tehát további összetevőkkel bővítettem. Szeretném, ha tudnátok, hogy ezek az információk a kedvenc forrásomból származnak. Tudjátok, hogy rengeteg peres ügy folyik a nyugati gyógyszer cégekkel szemben. Ezeken a peres eseményeken, hát ugye ki kell, hogy derüljön az igazság. És a Big Pharmával kapcsolatban is nagyon sok dolog kiderül. Tehát erről is fogunk beszélni, és egy olyan perről is, amiről érdemes tudni. És arról is, hogy ez hogyan van hatással az életetekre. Mindaz, minden fontos az életmódunkkal kapcsolatban. És az emberiséggel ez nagyon nagy összefüggést mutat az életmódunk. Fizikai világban nagyon sok dolgot megtehetünk. Tehát nagyon jó kutatások vannak. Egyéb alternatív módok, amelyek segítik a
az egészséget, a quantum wellness, energia, információ, megoldást ad az egészségünk érdekében. Valami olyasmi, amiről a legtöbb ember még nem tud. Tehát 40 éve végzek kutatásokat, és azt találtam, hogy talán a leghatékonyabb és költséghatékonyabb módja, hogy az egészségügyi problémáinkat megoldjuk, és az életminőségünket javítsuk. Tehát ez a quantum wellness. Életmóddal kapcsolatos tanácsokat is meg szoktunk itt vitatni. Miért is fontos, hogy tudjunk erről? Vannak különbségek. Egyes emberek hamarabb és jelentősebb változást tapasztalnak, mint mások. Mi lehet ennek az oka? Ezt is megbeszéljük. Először is kedvenc szabályozó szervezetemről fogok beszélni, az FDA-ről. Ez az élelmiszer és gyógyszer ügyi szervezet. És ez nagyon nagy összefüggésben áll a Big Pharmával, ugye a gyógyszergyárakkal. Szeretném megmutatni, hogy milyen konfliktus áll itt fenn. És mit tesz ez a konfliktus a komfort szintünkkel, hogyan lehet biztonságos és hatékony ez a módszer. Mi is a probléma? Tehát hogyan tudunk megoldást találni a problémáinkra. Ami az elmúlt néhány évben történt, az igen ösztönzőleg hatott számomra, azt a rengeteg pert látni és követni, ami mutatja, hogy hová haladunk, merre tartunk a jövőben. Meg kell oldani azokat a problémákat, amelyekről ma este itt beszélni fogunk. Meg kell, hogy értsük, hogy mi is a probléma valójában. Itt a mi országunkban, itt van ez az FDA szervezet, az a szerepe, hogy védje az embereket. Egy szervezetek, mint például a Big Pharma, amik károsan működnek az emberek számára. Hogyha gondoltok egy gyógyszerre például, arra a következtetésre jutottam, hogy szörnyű munkát végeznek. Például tehát hogyan hatnak a gyógyszerek az emberekre. Ez más országokban is ugyanígy működik. Tehát miért nem jó ez az emberek számára? Tehát ez ártalmas, ugye rengeteg mellékhatás. Az FDA felelős azért, hogy a gyógyszerek a mi érdekeinket védjék. Ez jól hangzik. Szeretném megmutatni nektek, hogyha visszanézünk 10 évvel korábbra, mondjuk 2022-t nézzük, mindaz az információ, ami ott elhangzott, és ami korábban, 10 évvel korábban elhangzott, kitől is származik? Hát az FDA-től, magától, ettől a szervezettől. Nem fedeztünk itt fel semmit, azt használjuk, amit ők mondanak. Mutatok 4 választást. A, B, C, D. Milyen választások lehetségesek? Az elmúlt 10 évben hány gyógyszer jött ki a piacra,
aztán visszavonásra került, mert kiderült, hogy nem volt biztonságos. Amiről ez a szabályozó szervezet azt állította, hogy biztonságos és hatékony. Aztán kiderült, hogy mégsem biztonságos és nem is hatékony. Az első számú választás, mit gondoltok, mennyi ez? Az első 14. 14 gyógyszerről derültek ki. Ez az A válasz lehetőség. B. Emeljük 10-szeresre. Legyen, mert mennyi az? 40? Amiről azt mondták, hogy biztonságos. Ja, 140, bocsánat. Tehát az első volt 14, akkor a B 140, a C 1400, ez a tip. Ugye megjelent úgy, mint biztonságos és hatékony, aztán kiderült, hogy mégsem az. És a D, még 10-szeresre emeljük a tételt, 14 000 gyógyszer, amit kifejlesztettek, megalkottak, kihozták a piacra, és az elmúlt 10 évben visszavonták a piacról, mert mégsem biztonságos és hatékony. Mit jelent az, hogy biztonságos és hatékony? Tehát mi is történt? Ahelyett, hogy biztonságos és hatékony legyen, nagyon sok ember meghalt. Amikor láttam ezt, azt mondtam, hát jól van, 14 az lenne, tehát annyi lenne az én válaszom, vagy az lenne az én válaszom, 14. Na, mit gondoltok, mi a helyes válasz? Hát ez valószínűleg a ti országotokban is hasonlóképpen alakul. Itt az eredmény, a statisztikák szerint több mint 14 000 gyógyszer lett visszahívva az elmúlt 10 évben. Hát nem gondoltam, hogy egyáltalán ennyi létezik. 14 000. Annyit hívtak vissza, mert nem találták biztonságosnak és hatékonynak. Nem tudom, ti hogy gondoljátok, de hogyha alacsonyabb ez a szám, akkor hát ez, szóval ez a szám, ez borzasztó magas. 14 000, mert hogy nem volt biztonságos és hatékony. Hogy történhetett ez? Nem jó munkát végeznek ezek a gyógyszerek? Nézzük még a kutatások nyelvére. Mit is találtak ezek a kutatások? Tehát ugye tesztelik, tanulmányokat végeznek. Elhitetik velünk, hogy semmiféle probléma nincsen, de aztán ott van egy harmadik oldal, aztán van az egészségügyi szervezet, tehát ez egy ilyen forgóajtó, higgyétek el, az FDA. Az elmúlt időben, az elmúlt néhány évben valami különleges dolog történt. Hallottuk, még az 5 órás hírekben is, hirtelen halál. Világszerte emberek, akik hirtelen meghaltak. Erre felfigyelnek az emberek, mert ez nagy dolog, nagy változás. Tehát ha 10%-kal növekedett a szám, az már óriási. Vagy ha csak 10 ember meghal, az is nagy, de 100, ezrekről van szó. Mi is történt? Megérkezett, tehát mindenki tudja, miről van itt szó. Akkor menjünk egy kicsit vissza, tekintsünk vissza az elmúlt évekre. Hirtelen halál? Mi történt? Hirtelen, tehát a rákos betegségek iszonyatos mértékben kezdtek el nőni. Szívinfarktus, stroke,
az is nagyon nagy mértékben megnövekedett. Miokarditis, szívizomgyulladás. Itt megint zavarba jönnek az orvosok, hogyha erről a témáról van szó. Másik, a Guillain-Barré szindróma, megint zavarba jönnek az emberek. Olyan mértékben megnövekedtek ezek a betegségek. Neurológiai problémák. Megint csak nem tudnak az orvosok erre magyarázatot adni. Az immunrendszer megromlása, leromlása. Fit, egészséges, fiatal emberek, sportolók, eszméletlen, ők is meghalnak. Nem tudnak az orvosok ezzel mit kezdeni, nem tudják megmagyarázni. Sorolhatnánk, folytathatnánk a sort. Sok kisbaba is meghal. Miért történik ez? Megint csak zavarban vannak az orvosok. Én nem vagyok zavarba. Azért osztom meg veletek ezt, mert amikor honnan is szerzünk tudomást ezekről. Hát nagyon sokan meghalnak. Akár celebek is, hírességek. De nyilván ezrek a nem hírességek között is eltávoznak. Mit látunk a fő médiában? 60%-a tudja, hogy miről van szó. Mindenkinek lejön, mindenki megérti az összefüggéseket. Mi is, mit is érdemes erről tudni? A nagy közönség, mint ti is, tehát valószínűleg ti is mindannyian tudjátok, mivel áll ez összefüggésben. Szeretnék valamit hozzátenni, mondja Kasa. Talán emlékszel rá, a 2 évvel ezelőtt milyen irtózatos vállfájdalmaim voltak. Rengeteg orvoshoz elmentem, aztán én diagnosztizáltam magam az internet segítségével a befagyott vállak szindrómáját. Megkerestem különleges képességű embereket, akik segítségével meggyógyultam, de ezen utazás során, hogy megnéztem a dokumentációját ennek a betegségnek, és bárki, aki itt van, azt mondom, tudod, milyen dokumentációról beszélek. Volt egy férfi, akinek ilyen, nem tudom, hogy térd vagy csípőprotézis műtéte volt, kórházban dolgozott, azon a részen, ahol ezekkel az eszközökkel dolgoztak, hozzá jutott kórházi bejegyzésekhez, és neurológiai tünetei lettek, és megtalálta, válaszokat keresett. Azt találta, hogy új tehát térd vagy új csípő, amit behoznak, megint csak összefüggésben áll ezzel a dologgal. Tehát ezeket a mű részeket beépítik az ember szervezetébe, és miért hívják őket vissza? Mert azok a dolgok, mert tehát túl sok rossz adat jön ki ezekkel kapcsolatban. És akkor ezt visszavonják, mert újat fejlesztenek ki, új verzióját annak a valaminek. És akkor ott van egy fehér, egy üres oldal,
amiről nem végeztek tanulmányokat, kutatásokat, csak ugye azt mondják, hogy itt egy újabb verzió, egy jobb verzió, de nem tudják, nem tudja a nagy közönség, hogy mivel is jár ez, és miért jönnek a panaszok, és aztán miért halnak meg emberek. Köszönöm, Kasa. Ez pont beleillik a ma esti témánkba. Egy másik dolog, amit szeretnék megosztani veletek, amiről már beszéltünk korábban, megértjük itt ebben az országban, hogy a gyártók, a gyógyszergyárakban nem tudunk bennük megbízni. Mi is történt az utóbbi időben? A cégek, a gyártók, a Big Pharma hogyan kap védelmet? Milyen cég van a világon, aki valóban megbízható? Nem nagyon tudok ilyet mondani. Hogyha visszamegyünk 100 évvel ezelőttig, tehát az 1900-as évek közepéig, ugye amikor ott volt a mumps és hasonló betegségek, aztán ezekre fejlesztettek ki oltásokat. Mi is történt akkor? Minden gyereknek adták, ezt kötelező volt. Mindenki elhitte a gyógyszergyáraknak és az orvosoknak, hogy ez kell, ez szükséges. Aztán információkhoz jutottak az orvosok, tehát érdekes, hogy valakiknek ezért fizettek, mármint orvosoknak, hogy ezt beadják ezeket az oltásokat. Aztán történtek olyan dolgok, hogy a szülők beperelték az FDA-t, meg azokat a szervezeteket, mert hogy károsodás érte a gyereküket. Tehát ez is perekhez vezetett. Aztán mit is jelent az, hogy védelmet kapunk? Mi történt ezután? Ez mindez azért történt, a DPT miatt, személyes kapcsolódásom van ezzel, a mellékhatásairól olvastam a DPT oltásnak, ez a diperce lehet. Az elmúlt 10 évben olvastam kutatásokat erről. Elég rejtélyes dolgok vannak erről. Találtam egy megoldást. Arra jöttem rá, hogy a DPT oltás motorbalesetem volt egy pár évvel ezelőtt, és tetanusz oltást kellett, hogy kapjak. És azt gondoltam, hát jó van, valamikor kicsi koromban kaptam már tetanusz oltást, nem okozott problémát. De akkor csak a tetanuszt kaptam, és kész. Most legutóbb, amikor ez történt, ez a baleset, arra jöttem rá, hogy mikor megkaptam az oltást, utána
Aztán rájöttem, hogy abban az oltásban, amit tetanuszként kaptam, abban más is volt, nem csak a tetanusz. Már megint átvertek. És most megtanultam ebből az információból, azokból a perekből, amelyek a káros mellékhatásokról szólnak, azzal kapcsolatosak. Tehát nálam is ez történt. Azt mondtam, jó, van, megint elkaptak. Ez a jogi folyamat során megvédik a Big Pharmát. Hát nem nevetséges. Miért csinálják ezt? A Big Pharma minden a kongresszus embereinek pénzt ad. Aha, tehát a kongresszus és a Big Pharma összekapcsolódásban van. A rendszer így működik. Gondolkozzunk el ezen, ezek után, hogy mire is lehet azt mondani, hogy biztonságos és hatékony. Menjünk tovább. Hogyha megnézzük a Big Pharma gyógyszereit, úgy gondolom, hogy nagyon kevés azok közül, ami valóban értékes. Ha megnézzük, hogy mi is történik a Rockefellerekkel, aki alapította ezeket a gyógyszergyárakat, mindenféle problémát találunk. Aztán itt van a gyermekbénulás elleni vakcina. Ezt nagy áldásnak gondolták, mert ő megoldotta ezt a problémát. Hogyha a valódi kutatást megnézzük, akkor rájövünk, hogy ez igazából semmit nem tett vele. Viszont elhitették velünk, hogy a tudás oltásaik oldották meg ezeket a problémákat. Miután elolvasok ezeket a tanulmányokat, peres ügyeket, rájövünk, hogy mi is a valóság. Aztán végül rengeteg pénzt, tehát ez nagyon nagy üzlet a gyógyszergyártás. Aztán mégiscsak valahogy sikerült bebizonyítani, vagy azt mondani, és elhitetni, hogy biztonságos és hatékony. Hát ez több, mint borzalmas. Hova megyünk most innen? Megkeresem a következő dolgot. A lengyel tévében hirdetés történt, ilyen tüdő átültetés műtétről, tehát erről szólt. Erről korábban nem hallottam még. Hallottam ilyen dolgokról. Gondoljunk arra a modellre, amit ezek a óriás cégek csinálnak. Tehát úgy működnek, hogy olyan dolgokat gyártanak, amitől megbetegszünk, és aztán tehát ez itt minden szépen ki van tervelve. Tehát az élelmiszeripar megbetegít bennünket, aztán jön a megmentő gyógyszeripar, de ezek kéz a kézben járnak egymással. De nem értünk vannak. Szeretnék veletek megosztani valamit. Egy
másik peres ügyről. Egy jogi személy mesélte ezt el nekem. A Big Pharma volt az egyik fél, és a Védelmi Minisztérium volt a másik fél. 1,4 millió ember tudott erről vezettemben részt. Tehát a Big Pharma tehát beperelték a Big Pharmát, beperelték a védelmi részleget, és megnyerték. Egy törvényt kellett módosítani. Minden ember ennek részese volt. Én nagyon szeretek erről beszélni. Tehát a végén megszületik az ítélet. Sok probléma, ami itt van körülöttünk, azzal kapcsolatban, tehát itt van ez a X nevű betegség, tehát X betegség, így nevezték el. Mi ez vajon? Mi történik ezzel az új betegséggel? Ez egy ilyen eltervezett valami, laborban hozták létre? Lehet, hogy így van. Lehet, hogy ez is egy ilyen taktikai dolog. Hogyan fog ez működni? Mi fog történni? Mi az időzítésének a jelentősége? Hát ugye megint itt lesz a választás ebben az évben. Mi is fontos itt? Az egyik, nem sok, kutatás arra a következtetésre jutott, azt mondták, figyeljetek, csak tudjátok, amikor az oltást az összetevőire bontjuk, akkor azt látjuk, hogy mindig vannak valami új összetevők. Ásványok, fém, részecskék, amik hatással vannak ránk. A múlt héten beszéltem már arról a morgalom betegségről. A morgalom betegség úgy tűnik, hogy egy ilyen előrejelzője annak, ami most történik. Nem szerves, tehát nem természetes dolog. És ezt az embereknek odaadják. Van egy közeli családtagom, aki ettől szenved. Láttam a kutatásokat erről. Ez így összeáll, összeépül a szervezetben. Milyen következtetésre jutottak a tudósok? Arra jöttek rá, hogy rendben, azok az összetevők, amiket belejuttatnak az emberekbe, manipulálva vannak. A stratégia következő, ez az új betegség, ami X betegség, már ott van az emberekben. Az egyik narratíva szerint, mert az oltással már beléjük juttatták. Már ott van a sejtjeikben. Csak alvó funkcióban. És biológiailag ilyen biológiai mikróbákkal
és manipulálják. Tehát nézd például a Marburg, az ott van alvó formában addig, amíg nem kerül aktiválásra. És ez az aktiválás hogyan történik? Meg egy bizonyos frekvencián. Egy olyan frekvencián, amit az 5G közvetít. Mindenhol ott vannak már ezek az 5G antennák. Mit okoz ez? Tehát feléleszti az alvó állapotokból ezeket. És tehát életre kelnek és működésbe lépnek. Aztán van egy másik narratíva, hogy az időzítés szerint ez így fog történni. Azok, akik megkapták az oltást, és azok, akikre hatással volt az oltás, milyen egyéb módokon kerülhet ez az emberekbe? A levegőből, a chemtrail-lel, az ételeinken keresztül. Mit tudunk tenni, hogy túléljük a sejtjeink? Beszéltünk már erről. Ez szintén kutatásoktól, kutatóktól származik. Ugye sokan azt mondják, hogy konteósok vagyunk, de rengeteg orvos és kutató végez tanulmányokat, kutatásokat. Mert hogy szeretnék tudni, hogy is működik. Aztán van egy másik szenárió is. Mindenhol a világon, különböző részein, vannak különböző laboratóriumok. Nem itt van az Egyesült Államokban, itt is kezdődött, de aztán Kína, meg más európai országokba kerültek, és akkor ott ilyen funkcionális laborok, ahol ilyen furcsa dolgokat végeznek. Ez egy másik szenárió. A harmadik, tehát az szerint pedig mindez azért van, hogy újabb oltást adjanak az embereknek. Tehát tipikusan az influenza az, ami mindig megjelenik. Mit is jelentenek ezek a oltások és módszerek? Ha ez történik, hogyan tudjuk megoldani ezt a problémát? Nézzünk alternatív megoldásokat. Nézzük az életmódváltoztatást, ami tud segíteni nekünk. Nem, itt csak megint mondom, hogy oktatási, információs célokról beszélünk. Megtanultam ma, pont a találkozásunk előtt, ebből a peres ügyből egy katonai tisztviselőtől, hogy ez a csata már fennáll. Ha az első szenárió lép életbe, akkor bekapcsolják az 5G-t. Tehát akkor ez ellen nem igen van kibúvó. Múlt héten beszéltél a számokról, most pedig
111-en vagyunk. Hadd magyarázzam el, mit találtam ebben a perben ma. Ez egy hatalmas per, akik ebben a csatában részt vesznek. Arra jöttek rá, hogy valami, amiről beszéltünk néhány hónappal ezelőtt, úgy gondoltam, hogy nagyon érdemes erről beszélni. Arra jöttek rá, hogy ezek a rossz fiúk, akik károsan hatnak ránk, itt van a fenbendazol, meg az ivermectin, választási lehetőségként a igen, tehát a Big Pharma jó munkát végzett, mert hogy hozott létre dolgokat a múltban, amelyek kiállták az idő próbáját, és valóban működtek. Tehát fenbendazol, ivermectin, hidroklorin. Mi található a természetben, ami segíti ezt a folyamatot? Azonosítottam mindazokat, amiket a tanulmányból megismertem, és beépítettem a kuti formulába. Azt is ott találjátok a hírlevél végén. Minden összetevője nagyon jó és hatékony. Mi is akkor a stratégia? Tehát nem mondhatunk biztosra semmit, csak információt osztok meg. Először is sok dolog van, amiről tehát miket tartalmaz? EDTA, klórdioxid, nagyon ajánlom. When it comes to microbial anything, okay? Glutathion, hydrogen peroxide, hidrogén peroxid, N-acetylcisztein, nagyon javaslom. Megnézzük a cinket, az is C-vitamin, D-vitamin, mind támogatják a szervezetünket is. Ezeket fizikai formában is hozzáférhetőként megvásárolhatjuk. És itt a Quantum Wellnessben az energiáját ezeknek mind meg tudjuk kapni. És fontos, hogy itt nincsen akadály a szervezetben, azonnal megkapják a sejtjeink. Hogyha gyógyszereket használunk, mindig felmerül ez a kérdés. Egyáltalán kit érdekli az FDA-t, hogy ez működik, vagy nem? És mi is ez a Quantum Wellness technológia? Nagyon jól működik. Rengetegünknek vannak jó tapasztalatai vele. Amire rájöttem, hogy gyakran jobban működik, mint a fizikai úton bevitt étrendkiegészítők. A személyes biomezőnkbe juttatja el az információt. A kutatás rengeteg ezzel kapcsolatban. Ugye tudjuk, hogy rengeteg akadály van fizikai formában, hogy eljussanak a sejtjeinkhez, a mitokondriumainkhoz a tápanyagok. Például a toxinok nagyban gátolják ezt. A technológiával viszont tehát nincsen akadály, nincsen blokk. Mert ez energia. Tehát a fizikai formában ott vannak az akadályok, blokkok, információs energiaformában viszont nincsenek. Ezért jobb megoldás. Nem tudhatjuk pontosan, de tudom, hogy működik, és hogy biztonságos. Az Infoboost verzió
Aztán ott van a fizikai, ami nem biztos, hogy el tudja juttatni az információt a mezőnkhöz. Ebben a beszélgetésben nem mondhatjuk, nem ígérhetjük, hogy bármi így fog működni, vagy így fog működni, ezt fogja tenni, azt fogja tenni. A megfigyelés viszont az, hogy sikeresen tudnak működni. Amiről ma még szó van, az a fennbendazol, és megint ez a peres ügy, ez nagyon fontos, mert a tényekre kell, hogy alapozzon. Amikor haza megyek innen jövő héten, megint bele fogom ásni magam ebbe a... Ja, el fogom újra kezdeni ezt a programot. Aztán most a fennbendazolról beszél, tehát hogy fizikai formában is szedi. Amikor megnézzük a fennbendazolt, meg az ivermektint antiparazita hatású, azt mutatják, hogy 50%-át a ráknak paraziták okozzák. Erről nem fogunk hallani az 5 órás hírekben. Hogyha erről van szó, ha ez az igazság, akkor a fennbendazol nagyon jó munkát tud végezni. Tehát ez úgy tűnik, hogy képes megoldani a parazita fertőzéseket és a daganatos betegségeknek jó részét. Ilyen feltételek mellett milyen eredményeket tudunk elérni? Tehát itt van ez a parazita formula, parazita kontroll, ezt a nevet adtam neki. Ha próbáljuk megoldani a parazita problémát, ugye minden nyomban ott vannak, akkor ez nagyon sok mindenre hatással lesz. Nálam, hogyha ha kiderül, hogy ilyen parazita érintettségem van, akkor biztos, hogy beindítok egy ilyet. De van, ami fizikai formában is használok, például a fennbendazolt. Csináltam már korábban is, egy pár héten keresztül. És éreztem a fejlődést. Ebben a perben ugye lehet követni, hogy az emberek meghalnak rákos betegségekben. Tehát olyanok is vannak, akikről azt mondják, hogy 6 hetük van az életből. Aztán érdekes módon rendbe jönnek, és még utána sokáig élnek. Mellékhatás sincsen. Lehet az Amazonon is venni. Érdemes beszerezni. Szeretnék még valamit megosztani. Egy dolog, az elmúlt, az nem az utolsó, amit a hírlevelemben közöltem. A WHO terve a világ ellenőrzésére. Próbálnak, tehát mit is tesznek, a szabadságunkat akarják elvenni, és azt a képességet, tehát minden országra akarják azt kiterjeszteni, tehát így globálisan, tehát elvenni az országoktól a jogot, hogy a WHO döntsön világszinten egy betegség esetén.
ezt próbálják véghez vinni. Tudjunk róla, hogy egy olyan világban élünk, ahol a jó és a gonosz harcban áll egymással. Ezzel a céllal születtünk le ide. Azért vagyunk itt, okkal vagyunk itt. Azért, hogy segítsük az emberiséget, az embereket. Tehát akkor kerülnek hatalomra a gonoszok, hogyha jó emberek nem csinálnak semmit, csak ülnek. Itt van egy eszköz, ami lehetőséget ad nekünk, hogy meg tudjuk tapasztalni, hogy ki vagyunk valójában, a spirituális eszenciánkat. Azt, hogy kreátorok, létrehozók, teremtők vagyunk. Miről is beszéltünk a múlt alkalommal, a tobozbirigy szerepéről és óriási jelentőségéről. Miért ennyire fontos ez? Hogyha több erőt akarunk magunknak a kvantum energián keresztül, akkor a tobozbirigyünk aktiválását meg kell, hogy tegyük. És a kvantumvene segítségével ezt meg tudjuk tenni. Mi is van az okok között, hogy túl sok fluor került a szervezetünkbe, különösen az agyunkba. Mit is tehetünk? Az életmódunkkal tudunk ezen változtatni. Tehát ezért olyan nagyon fontos az életmód, az életstílus. Hogyha ezt képesek vagyunk megoldani, és a tobozmirigyünket újra aktiválni, akkor nagyon nagy dolgot tudunk tenni. És akkor itt van ugye a programunk, ami a tobozmirigy aktiválását el tudja végezni, segíteni tudja, és ráadásul itt a programunkkal a legjobb lehetőséget kapjuk, hogy azt a valóságot hozzuk létre, amit szeretnénk, tehát hogy olyan világot hozzunk létre, amilyet szeretnénk, hogy a mennyországot idehozzuk a földbe. Azért teszem én ezt, mert úgy gondolom, hogy a jó úton haladunk. Itt a végén szeretném, ha tudnátok, hogy rengeteg dolog akartam még beszélni. Egy csomó dolog történik, ami igenis pozitív. Mi a mi dolgunk, hogy tanítsuk, segítsük az embereket. De mindezeket tudnunk kell. Fontos az is, hogy hogyan érzünk, mert ez változtatja az egész világunkat, és a valóságunkat is, hogy jobb helyen tudjuk magunkat érezni. Értsétek meg, hogy itt van az erő bennünk, mindegyikünkben személyesen. Itt van ez a technológia, ami segít nekünk ebben sokkal gyorsabban megvalósítani. Kívánok csodálatos hetet nektek! Köszönjük, Ron! Szeretném megragadni az alkalmat, hogy megköszönjem azoknak a hölgyeknek, Áginak, hogy fordítja a magyar, hogy itt van ebben a küldetésben, és továbbítja a mondatokat azoknak, akik nem beszélnek angolul. Ludmila, nagyon köszönöm, hogy itt vagy ebben a programban, és támogatod a közösségünket. Melly, te vagy a legújabb a csapatban. Nagyon köszönöm, remélem, hogy a román emberek megkapják az üzenetet rajtad keresztül. Itt van, a ti időtöket adjátok, segítetek a népeteknek, az embereknek az országotokban. Mit is tudunk adni ezekkel
az estékkel. Ez nagyon fontos. Fontos az üzenet. Nagyon köszönjük, Ron. Igen, látom a napsütést az arcodon, a nap barnítottságot. Nagyon várjuk, hogy a legközelebb, a jövő héten újra találkozunk, ugyan ebben az időben, ugyan ebben a teremben. Viszontlátásra! Sziasztok!